Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Amen. Örömmel mondjátok és hirdessétek, megváltotta az Úr az ő népét. Örvendez Istennek egész föld, énekeljétek neve dicsőségét. Áldott az Isten, aki nem vetette meg imádságomat, kegyelmét sem vonta meg tőlem. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mind örökkön örökké. Amen. Áldott az Isten, aki nem vetette meg imádságomat, kegyelmét sem vonta meg tőlem. Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi Atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretettel köszöntök mindenkit, bibliaolvasó útmutatónk mai napi igéivel. Ószövetségi igénk a 42. Zsoltár második verse. Ahogyan a szarvas kívánkozik a folyóvízhez, úgy kívánkozik a lelkem hozzád, Istenem. Újszövetségi igénk pedig Lukács evangéliumának 17. fejezetéből az 5. vers. Az apostolok így szóltak az Úrhoz, növeld a hitünket. Heti áhítataink a Békesség című evangélikus áhítatos könyvből származnak, a mai áhítatunk szerzője Gabnai Sándor. Hogy én mennyit töprengtem gyerekkoromban azon, hogy vajon mit jelenthet a híves szó, mármint a közkedvelt Zsoltár énekben szereplő kifejezés, mint a szép híves patakra. Hívást, hívőséget, hűséget. A lassan újra lecserélésre váró új énekes könyvünk értettette meg velem, hogy a hűvös régi formája. Vagyis az olyan vízi, amely felüdít, amely nem poshat, hanem energiát ad és valóban szomjat old. Persze lelkészként nem nagyon tudom megenni, inni a túlzottan lehűtött ételeket, italokat, hisz papot és kutyát a szájáért tartják, nálam a 3 gombócos fagyi, a hideg gyümölcsleves, vagy a jeges mekis kóla is akár napokra torokgyulladást és némaságot eredményez. Megértem azokat is, akik nevetnek rajtam, hogy még a strandon, a forróságban is sörmelegítőt kérek a folyékony kenyérhez. Szóval nem a túlhűtöttség a kulcs, hanem hogy üdítő-e. Márpedig kimerné állítani, hogy a víznek nincs illata. Az esőnek, a hónak, vagy a fárasztó túrázás közben talált halk csobogónak. Nem csodálom, hogy a szarvast is vonzza. Tikkattan, szomjasan, kicserepesedett ajkakkal, lelkileg is vágyom a feltöltekezésre, a nem túl hideg, de nem is langy meleg felüdülésre. És ezt egyedül ott kapom meg, ahol a zsoltárírő és az apostolok is felfedezték, a hitnövelő Istennél. Szaladj, szaladj, te gyönyörű csoda fenevad. A zsoltár és énekünk noszogatását is magamra veszem bíztatásként, hogy induljak útnak feléd, az örök forrás, az élő víz felé, ahova te vonzol, ahol te vársz, és ahol ígéred, hogy fel is üdítesz. Amen.